Csúnya Borka. Volt egyszer egy erdő mélyén egy hatalmas fa tetején egy kicsi kék házikó, abban lakott Borka. A városból bújdosott oda az emberek elől, akik folyton folyvást gonoszul búnyolták. Csúnya Borka, ronda Borka, orra, mint egy rőtuborka, haja színe, mint a tinta, hátán a pup, mint a linta. Az erdő állatai nem csúfolták, sőt, rajongva szerették Borkát, aki kedves és jó volt hozzájuk. Etedgette, itatgatta, becézgette őket. Borka boldog volt közöttük. Ám egy napon különös dolog történt. Borka lódobogásra lett figyelmes, majd meglátott egy szélsebesen vágtató, holló fekete paripát, és rajta a daliás ifjú Valentin királyfit. Csúnya Borkát valami sosem érzett édes fájdalom járta át. Szívében kinyílt a szerelem virága. Attól a perctől kezdve csak sírt, rítt, emésztette a bú, és az erdő megtelt szomorúsággal és aggodalommal. Miért búslakodsz, kedves jó Borka? Kérdezte őt vállára szállva a vadgalamb. Mert az igazi boldogság a szépeké, én pedig csúnya vagyok. Vagy úgy, bólogatott együttérzően a galamb, pedig az egészből egy kukkot sem értett. Hát körberepülte az erdőt, és estére összehívta az állatokat a nagy tisztásra. Segítenünk kell Borkának, mondta, mikor összegyűltek. De hát mi baja van szegénynek? Az, hogy csúnya. Mi az, hogy csúnya? Hát arról sajnos fogalmam sincs. Nyilván az, ami nem olyan szép, mint az én fenséges agancsom. Vagy akinek nincs ilyen pazar lompos farka, mint nekem. Micsoda önteltség. Vagy nincs ilyen gyönyörű páncélja, mint nekem. Vagy ilyen mester, ilyen megformált fürgelábai. Szemtelenség. Na, ebből elég, burukkolt elő a vadgalamb. A csúnyaság nyilván valami emberi dolog. Menjünk el az erdőszéli bölcsmanóhoz. Ő jól ismeri az embereket, biztosan tud segíteni. A manó kedvesen fogadta az állatokat, akik elmondták, hogy mi áradban vannak. Ó, szegény Borka, bizony nehéz a sorsa annak az embernek, aki csúnyának születik. No de itt ez a varázsital, ettől a belső jóság a külső szépséget ölt. Vigyétek el neki, megérdemli. De véssétek az eszébe, ha a jósága elmúlik, elmúlik a szépsége is. Elmúlik a szépsége is. Borkát a nagy fa tövében találták, ott sírdogált. Vége a búslakodásnak, idd meg ezt a varázsitalt, és olyan szép leszel, mint senki a világon. Az erdőszéli bölcsmanó küldi, és azt üzeni, hogy vigyázz, ha a jóságod elvész, úgy a szépséged is. Borka mindent megígért, és azonnal kiitta a reménységgel teli üvegcsét. És lássatok csodát! Egy szempillantás alatt álomszép kisasszony lett belőle, az állatok lélegzete is elakadt az ámulattól. Ó, hát ez a különbség szép és csúnya között. De hirtelen lövés dörrent. A tisztáson pedig megjelent holló fekete paripáján a daliás Valentin királyfi. Hódolatom, szép hölgyem, bocsáss meg, ha megijesztettelek, de attól tartottam, hogy rád támadtak az erdei vadak. Az állatok kiismerhetetlenek. Hát még az emberek, sóhajtotta a leány. Mit keresel itt az erdőben? Itt lakom, árva vagyok. Ilyen világszép kisasszonynak palotában a helye, bókolt a királyfi, aki első pillantásra fülig beleszerelmesedett Borkába. Gyere velem, légy a feleségem! Az igenre nem kellett sokat várni, és hip-hop, Borkából királyné lett. Lubickolt a boldogságban.
Naphosszat csak nézegette magát aranyos tükrében, gyönyörködött saját szépségében. De egy napon megjelent a fésülködő asztalán a kisegér. Segíts, Borka, nagy a baj! Másfelé terelték a patakunkat, szomjazik fű, fa, virág és minden állat. Ugyan, mit tehetnék én? Vont vállat Borka, és elzavarta az egeret. Másnap a mókus ugrott be a szobába. Segíts, Borka, nagy baj van! Kivágják az erdő fáit, elvész rejtekünk, adunk, fészkünk. Ugyan, mit tehetnék én? Te vagy a királyné, bármit megtehetsz. De miért tennék én bármit is? Ásította Borka. Harmadnap a gerle röppent az ablakpárkányra. Segíts, Borka! Nincs mit ennünk, nincs mit innunk, nincs hol elrejtőzzünk. Ha nem segítesz, mind elpusztulunk. Én ugyan nem segítek, keressetek másik erdőt. És abban a pillanatban visszaváltozott a nagyorrú, púpos, csúnya Borkává. Ahogy a király meglátta, égtelen haragra gerjedt. Csalóboszorkánynak nevezte, és menten elűzte a palotából. Bánta már Borka, hogy gőgös, szívtelen és hálátlan volt. Visszakullogott az elhagyatott erdőbe régi vackára. Már csak abban reménykedhet, hogy visszatért jóságától megint szép lehet, legalább azoknak, akik szeretik.